Ebben a részben megpróbálok hozzáadni egy nadrágot a karakterkészítő készleteihez. Ugye, mondjuk meg őszintén, a karakterkészítőnek a karakterei egészen jó használhatóak, csak hát nagyon szegényes a ruhakészletük. Gyakorlatilag egy ilyen 11 néhány ruhába kimeríthető az egész, és hát onnantól kezdve ugyanolyan karakterek szaladgálnak állandóan. Én most megpróbálom ezt a nadrágot betenni valahogy ebbe a karakterkészítőbe. A Game Guru Max-nak az útmutatók könyvtárába adnak a programhoz egy női és egy férfi karaktert, amit Blenderbe meg lehet nyitni, amihez ruhákat tudunk hozzá szerkeszteni. Ehhez adnak egy útmutatót is, ami egy sapkáról szól. Azt a sapkát én megcsináltam, és nem is annyira bonyolult. De mivel hogy arról van egy leírás, azért én inkább egy nadrágot mutatnék be. Először is megnyitom mondjuk a női karaktert a Blenderrel. Miután itt van a karakterünk, ehhez rendelhetünk dolgokat. Van csontváza, van hozzá animáció. Nekünk az a feladatunk, hogy a nadrágot azt hozzárendeljük úgy, hogy az animációval együtt mozogjon. Mielőtt bármikor bármi anyagot beimportálnánk magunkhoz, mindig a kollekcióra rá kell ide kattintani a jobb felső sarokba, hogy ehhez a készletünkhöz importálja hozzá. Nekem van itt a Make Human könyvtáramba mindenféle letöltött ruhadarab, és ebből fogom ezt a Butkut Jeans-t beimportálni. Ez az OBJ nevezetű fájl lesz. Ennek a menete, hogy ide megyek a fájlhoz, importálás, OBJ, megkeresem a helyét, és importálom. Na most első nekifutás ez így néz ki. Ott a kis karakteremnek a feje. Már ahogy jeleztem, az előző videókban átméretezést kell eszközölni. Ez körülbelül olyan 0,11 körül van. Ez a nadrág. Ide jövök a mozgatáshoz. És ugye láthatjuk, hogy annyira nem áll túl jól. Ez a munkának a legnehezebb része. Tulajdonképpen, hogy azt csináljuk, itt szerkesztő módba kapcsolunk, és ezekkel a pöttyökkel meg kell oldani azt, hogy a nadrág oda kerüljön ahova. Csak egy ilyen példa lesz, hogy Shift gombbal kijelölünk mindent, semmi fekete ne maradjon.
Mindig nyomni kell a shift gombot, mert akkor előzők nem tűnnek el. Ez tényleg csak a teljesség igénye nélkül, mert megmondom őszintén, hogy ez nekem több órát hát nem is több órát, de nagyon sok időt elvett, és ez a videóban nem igazán férne bele. Ilyenkor még itt is kimaradnak dolgok. Jó, ennyi, elég, és én azt csináltam, lehet, hogy van erre jobb módszer, én nem tudom, én nem értek annyira a Blenderhez, tényleg csak ilyen nagyon amatőr szinten, hogy nagyjából a szöget beállítom, úgy, ahogy a láb van, utána az irányadóval visszahozom a helyére, hát szerintem így körülbelül jó is. A többit meg azoknak a húzásával kell megoldani. Tehát ugyanígy így kijelölök egy területet. És utána az egészet részletesen így be kell igazgatni. Kiegyengetni. Így erre én nem is fordítok több időt. Mindenki csinálja a belátása szerint. Aki nem akar ennyire bonyolultat, az csinálhat magának egy sapkát, az sokkal egyszerűbb, az csak méretre kell állítani, rárakni a fejére, és utána a leírás szerint beimportálni. Gyakorlásnak azt jobban ajánlom. Mivel nekem már megvan a nadrágom, kezdem inkább előről az egészet. Sőt, annyira, hogy nem is innen indítom, hanem nekem itt egy másik könyvtáramban már megvannak ezek a dolgok. Célszerűbb is ide átmenteni ezt a két modellt, hogy nehogy elrontsuk esetleg, és később már nem tudjunk rajta változtatni. Tehát akkor innen indítom. Elindítom a modellt, a női modellt, és lementettem a nadrágot, mikor elkészült, tehát exportáltam FBX formátumba, ezért azt fogom beimportálni hozzá. Ez nekem itt van a Bootcut Jeans-be, és itt a nadrág őkelme. És mivel én ehhez már adtam hozzá anyagot, ezért már nem kell, itt van, de az anyag egyébként a szokásos image textúra eljárással, ami az előző videómban megtalálható, azzal lehet ugye alapszín, image texture, és akkor a hozzátartozó anyag kikeresve. Ez a James Diffuse ennél. A nadrágot pedig úgy lehet lementeni, hogy exportálásra rakom FBX formátumba. Ugye van neki egy név, amit átírtam. Itt be kell jelölni egy kijelölt objektumok, tehát csak a nadrágot fogja, valamint mivel animációk is vannak, innen az animációkat ki kell szedni, hogy ne legyen. És akkor FBX exportálásával ki lehet venni. Amikor elkészültünk a nadrággal. Itt, hogyha megnézzük, láthatjuk, hogy hát bizony külön mozog a nadrágunkkal a néni. Tehát ez semmiképpen se jó.
ezért fogjuk most egybe varázsolni. Első mozzanat, ugye a sorrendiségek nagyon fontosak, ezt itt nekünk leírja szépen. Én ezt lefordítottam magamnak. Ugye itt, hogy testhez kell méretezni a eszközöket, egy sapkával mutatja be. És miután meg vagyunk, először a ruhadarabra kell kattintani, és utána a csontvázra. Tehát a ruhadarab megvan, nyomunk egy shiftet, és a csontvázra kattintunk, így meg vagyunk. Ilyenkor nyomunk egy Ctrl-t, egy CTRL, plusz egy P betűt, kihoz nekünk egy menü, itt az üres csoportokra kell kattintani. Ez megvan, akkor ez boldogság. Most jön a neheze. A következő lépés ugyanis úgy szól, ha mindkettőt kiválasztottuk és ezzel meg vagyunk, akkor először a bőrre kell kattintani. Na most ez itt nekem nagyon nehéz, mivel teljesen elfedtem a bőrt. És ez azért fontos, hogy teljesen elfedjük a bőrt, mert a lábrész az nekünk nem fog látszódni. Először elkészítettem egy szoknyával, a szoknyát szépen be is tudtam importálni, de onnantól kezdve egészen le alul a lábfejig csak a levegő látszódott. Hát nem látszódott a láb. Azért is próbálkoztam most egy nadrággal, és ott teljesen elfedtem a felületet. Úgyhogy itt már csak ilyen lehetőségem marad, hogy valahogy a bőrre kattintsak. Ez lehet, hogy csak többszörre sikerül, és most elsőre meglett. Tehát miután a bőrre kattintottam, megint a shiftet nyomva rányomok a nadrágra is. A kettő együtt van kijelölve. Most itt az objektum helyett nekünk a súlyfestést kell beállítani. Fontos az, hogyha ügyesen, ha jól csináltuk, a ruhadarabot kékítse ki, ne a lábat. És akkor ide jövünk a súlyhoz, és itt a súly áthelyezésre kell rakni. Erre kell rákattintanunk. Ilyenkor kihozza nekünk ezt az egészet, itt rányomok erre az aktív rétegre, és a név szerintet kell bejelölni. Ha ezzel meg vagyok, le kell ellenőrizni, hogy mindent jól csináltam-e. Visszaállítom ide, hogy objektum módban legyen, és elindítom az animációt, és látom, hogy együtt mozog a nadrággal. Akkor ez szerint jól csináltam a dolgokat. Ugye a leírás itt szépen megmondja nekünk, hogy ezzel meg vagyunk. Leellenőriztük. FBX-ként exportálnunk kell. Az úgy működik, hogy ahogy az előbb is mutattam, csak ugye itt az animációkat is hozzá kell venni. Tehát itt erre a nadrágra rákattintottam, shiftet nyomva megint kijelölöm a csontot is hozzá. A csontozatot. Nem a bármelyik részét, a csontozatot, erre figyeljünk oda. Bejövök ide, hogy exportálás FBX formátumba. Ezt oda exportálom, ahova gondolom. Ugye nekem ez már elviekben, ja nem, még nincs meg. Ebbe a könyvtárba fogom belerakni. És kicsit megmásítom a nevét, hogy ne ugyanaz legyen, mint a nadrág. Egy ilyesmire. Itt a kijelölt objektumokat kell rakni. Itt a fontos, hogy le kell kicsikíteni, tehát egy 0,4-re. Mindenképpen, a többi nem kell módosítani. És ezt exportálom.
Ugye ebbe akkor nekem benne van ez a két FBX-em, és ugye nekem ezt kell majd beimportálni. Lehet látni, hogy nagyobb is, mint a nadrág, csak simán. Itt vannak hozzá az eszközök. Nekem ez az egy, ami van hozzá. Tehát nincsen nekem normál hozzá. És nincsen Ruggedness, vagy Surface. Úgyhogy csak ezt fogom használni hozzá. Remélem így is működik. A következő lépés az, hogy a Blender már nekünk nem kell. Az útmutatóba tovább megyünk, és szokásos módon ezt be kell importálni. Nos, én előtte már egy nadrágot sikeresen bevarázsoltam a karakterkészítőbe, és így néz ki menet közben. Erre nem is fecsérelek több szót. Reméljük ez a nadrág is ugyanúgy sikerülni fog. Először is ugye hozzáadás, import 3D modell. Megkeresem azt a helyet, ahova elraktam, és itt van nekem ez. Ugye animációkkal történt ennek az exportálása. Itt nem kell állítanunk semmit, mert teljesen mindegy, az FPR-re úgy sincs szükségünk. Az anyagoknál ugye itt hozzá kéne tenni a normált, a surface-t. Az animációkban megnézhetjük, hogy a csontváz jó helyen van-e. A sapkával jártam először úgy, hogy a csontváz nem volt jó helyen. De itt nekünk tökéletesen illeszkedik. Jó. Ennek én csináltam egy külön könyvtárt. Ugye ez a dokumentumok, a Game Guru Apps, azon belül a Files Anti-Punk User részre kerül. Ez ennél a nadrágnál megvolt a normális, meg a fényesség is. Ennek csinálok egy másik mappát. Ebbe fogom majd belementeni. Importálás. Kikeressük a helyét. És importálom az objektumot. Teljesen mindegy, hogy néz ki egyébként, mert ez úgyse lesz használatban. Úgyhogy most ez se kell nekem. Most ebbe a mappába ezek a dolgok kerültek bele. Itt bemegyek a Character Creator Plus-ba, a részekbe, a női részlegbe, kikeresem a lábakat, 22-essel van nekem befejezve, tehát akkor célszerűbb, hogy az mondjuk a 23-as legyen. És ezt átnevezem. Így. Ez pedig ez lesz. Erre nekünk nincs szükségünk. Viszont
ezzel a megpróbáltatások még nem érnek véget, ezt át kell alakítanunk nekünk DDS formátumra, ezt a colort. Az úgy működik, itt a leírás ad egy linket nekünk, innen az Nvidia oldaláról le tudunk tölteni egy textúra exportert. Én ezt meg is tettem, itt van nekem az ikon tenger közepén vagy szélén. Ide csak annyit kell tennünk, hogy innen ezt behúzzuk ide. Itt ezt BC1-esre kell állítani. A normált is BC1-esre kell állítani, a Surface-t kell BC3-asra. Összes többi beállítás tulajdonképpen maradhat, el kell mentenünk nekünk. Én oda mentem a másik mellé, ami a dokumentumokban van. Game Guru Apps, Max, Files, Entity Bank, User, Bootcode. Csak annyi, hogy ennek nem PNG lesz a vége, hanem DDS mentés. Következő feladat, kell nekem csinálni egy ilyet. Ennek ez kell, hogy legyen a mérete. Ez bármiben meg lehet csinálni. Akár egy sima paintbe is. Ugye mivel hogy nekem már van egy, csak átalakítom. Oké. Radírt. Egy szöveget. Ennyi elég is. Mentés máskor. PNG kép. Másképp. Entity Bank. User. Bootcode. És itt a 23-as számot kapja. Tehát van nekem Color DDS-em, nem ebbe. Van egy Color DDS-em, megvan a kisképem, meg a DBO-m. És az a feladat, hogy ezeket kijelölöm, másolás, ide beillesztem. Ha ezt beillesztettem, akkor elvileg itt a Lex-nél meg kell, hogy találjam. Itt a 23-as. Itt is itt a 23-as. Itt is itt a 23-as. Most ebbe a fájlba kell ezt beírnom. Ez volt az utolsó. Ezt kimásolom. Csinálok egy üres sort.
beillesztem, átmódosítom 3-asra, egyenlő, ugye ennek ugyanolyannak kell lennie. Tehát lehet az, B, C, ilyen variációkat is csinálni, de lényeg az, hogy ennek kötelező, hogy minek kell lenni, amit utána írok, annak nem. Utána bármit írhatok. Ezt elmentem, és mindjárt megnézzük, hogy jól csináltam-e a dolgokat. Hozzáadás, karakter, kreátor, de kell egy név, átváltam női karakterre, mivel azt csináltam. A csontvázat kiszedem, mert csak idegesítő. Itt a nadrágok. Itt van a 23-as. És jól csináltam, mert itt van a nadrágom. És most már a készletben van farmer nadrágom is. Adok hozzá egy másik polót. Hát ez nagyon nem illik a farmerhoz. Hát a felső résszel is kéne valamit kezdeni, mert az is nagyon szegényes. És egy mentés. Hozzáadom a könyvtárhoz. Megkeresem. Jaj, de jó. Hogy nincs sehol. Hát ezzel mi lett? Hát valami hiba történt, mert nem jelent meg a nadrág. Lehet, hogy hiányzik neki az a normál. Úgyhogy megpróbálok létrehozni egyet az Nvidia-val. De van rá lehetőség. Behúzom ide a szokásos color képet. Beállítom, hogy BC1 legyen. És itt nem color mapre rakom, hanem mondjuk erre. És ugye itt létrehozok egy normál képet. Csak ide nem azt írom be, hogy color, hanem hogy normál mentés. De lehet, hogy azt csinálom, hogy elindítom ezt a gimpel. De az előző nadrágnál is azt csináltam tulajdonképpen, hogy adok neki egy fényességet. Lesz egy szín. Ez. És az átlátszatlanságot ide rakom. És csinálok egy ilyet. És ezt exportálom úgy, hogy ugyanoda kerül.
Visszajövök ide az Nvidia-ba. Ezt rádobom. Ezt átváltom color képre. Ennek viszont BC3-nak kell lenni. És mentés. És ezt a kettőt, ami nem volt eddig, beteszem ide. És akkor itt vannak a surface és a normális. Ezt újraindítom. És ismét neki futok. Ezt innen kiszedem, hogy ne zavarjon be. Tehát beírom a nevet. Átváltottam nőre. Nadrág. Ez. Egy fej. Ez. Hát nem is változtatom meg azt a... Minden marad. Marad ilyen. Cipőt azért, mert az jobb volt az előző. Nem kell fegyver. Áll és beszél. Mentés. Hozzáadom. És most nézzük. Lehet, hogy az egészet az előbb nem is jól csináltam. Mert az előbb is működött volna. Majd visszanézem, de szerintem nagy hülyeséget csináltam. Először is működött volna, csak én nem jót raktam oda. Azért nem látszódott. Jó, van egy ilyenem. Egy farmer nadrágos hölgy. Kis átalakítással szerintem ezt a farmer nadrágot nyugodtan a férfire is át tudjuk tenni. Úgyhogy ez ennyi lett volna